Na sziasztok srácok, én Geri vagyok, és ez itt a Tech Körültek. A mai videóban, mint látjátok, a garázsban vagyunk, és ez azért van, mert egy olyan kerékpárt fogok nektek bemutatni, ami a VK Sport jóvoltából jutott hozzám, mert ugyanis ők észrevették, hogy én szeretek ilyen bicikliket építgetni, festegetni, hasonlók, és egy pár éve ott áll náluk, és úgy gondolták, hogy odaadják nekem, hogy hát ha tudok vele kezdeni valamit, és mindjárt látni is fogjátok, milyen bicikliről van szó. Ez a kerékpár nem más, mint egy kemping akar lenni, vagyis hát ez ilyen, gondolom, ami hibrid vagy a jó ég tudja. Annyi a lényeg, hogy ő neki automata váltója van, ami furcsának hangozhat, de így van. Annyi a történés szegénnyel, hogy jelenleg még kicsit be van állva. Ugye ő kontrafékes, automataváltós, de van itt elő neki még fékje ezen kívül. Meg, mint látjátok, elég romagy állapotban van. A gumi az off, mind a kettőn. Meg hát, mint látjátok, rozsdás, meg ilyesmi. Szóval ez egy projektkerékpár, mint láthatjátok, csukható is. És ővele az lesz a feladatom, vagyis hát nem feladat, hanem igazából nekem ez ilyen hobbi, hogy varázsoljak belőle egy épkézláb kerékpárt, ami meg fog történni egy videósorozatnak a keretein belül. Igazából túl sok videót szerintem róla úgy felvenni nem fogok, inkább képekbe fogom dokumentálni a épülését, szépülését, mert én nem szoktam hozzához a koncepcióhoz, hogy ha éppen szerelek egy kerékpárt, akkor azt videózom is, mert én ismerem magamat, és tudom jól, hogy mindig van fennakadás, amikor én szerelek, és ezáltal mindig leállítani a videót, újraindítani, vagy éppen fölvenni teljesen, és akkor több órás tartalom. Azért ilyenekre én nem vagyok felkészülve, ezért inkább ilyen darabokba fogom ezt művelni. Ez egy ilyen kis rövid bemutatószerűség, de ha már itt vagyunk és bemutató, akkor kezdjük el szétszerelni a kerékpárt, hogy tudjuk kezelésbe venni a későbbiekben. Először a kerék eltávolításával kezdjük, ez nincs másra szükségünk, mint egy 15-ös dugóra, ezt ide beaplikáljuk, és akkor eltávolítjuk. Itt a kontránál van egy csillagcsavarhúzós fej, meg illetve mögötte egy 8-as villás kulcshoz való anyacsavar, hogy el tudjuk ezt a kereket távolítani, ugye ezt is ki kell csavarni, hogy ez kijöjjön belőle, és ez fog éppen következni. A két kerék eltávolítva, és ebbe a vödörbe gyűjtöm a cuccokat. Ugye én figyelek arra mindig, hogy el ne tűnjenek az ilyen csavarok és hasonlók, ezért így összerakva rakom be a vödörbe. Ugye innen már eltűnt a kerék, meg innen is, az előbb itt láttátok, minden szuper. Most következik a fékeknek az eltávolítása, mert mint látjátok, ezért ennek a gumia is eléggé meg vannak viselve. Ámbáton nem néznek ki rosszul, csak már eléggé el vannak öregedve. És ugye itt a fék rendszer lesz unblock eltávolítva. Még lehet, hogy rá fogom rakni az én kempingemre, de még ez se biztos, majd kiderül. Itt jó barátságot kötünk a 10-es dugóval, a legendás krovával, ami hogyha eltűnik, akkor mindenki sír. Mondjuk itt most éppen rászorítás van, de majd mindjárt le is lazítjuk a szajrét. És egy csavar már kinn van. Mindjárt jön a másik is, és így tovább. Így félig meddig eltávolítottam, a csavarokat visszafogadtam, hogy el ne tűnjenek, meg hát nyilván, hogy tudjam, hogy mi hova megy. Ez sokkal egyszerűbb, hogyha az ember felújít, vagy épít, vagy szétszed, hogy az összerakás miatt ez könnyebb legyen így. Itt van a kezemben a fajék egyszerű első fék, mint látjátok, eléggé elnyaltam a csavarját, ezért ez a csavar például cserélve lesz. Meg hát az összes olyan, ami nagyon gatyán van, ő megy így a vödörbe. Még le kell szedjem ezeket a kézvédő, vagy hogy is mondjam, meg itt is van, még ezt a régi csengő maradványt is el kell távolítani, szóval még akad velem meló. Kis szenvedés árán megszabadultunk ezektől is, ugye innen eltűnt a 2 fogantyú. Hát szerintem nem mondok újat senkinek azzal, ha azt mondom, hogy ezek nem kerülnek vissza rá. Ezúton említeném meg, hogy van ehhez a kerékpárhoz még
hát 4 vagy 5 donor, amit majd a későbbi videók folyamán vagy látni fogtok, vagy a leszedett alkatrészeket erre fogom felszerelni. Szedjük le az ülést is. Ugye magát az ülést itt fogja egy ilyen merevítő, vagy hát ilyen pillanatszorítónak mondanám inkább, meg ott fogja egy nagy valószínűleg 13-as anya, ez fog innen most eltűnni. Itt már lenni is van ez a rész, ez itt volt fent, ez tartja a helyén az ülést, meg hát nyilván itt amik helyén tartják, ezek így lekerültek, most ezt kell kihúzzam innen, most már le van szedve ez a ülésnek a csöve, itt látható, vissza kellett rá szereljem, hogy le tudjam húzni, nehéz ülés volt, mert jól el van korodálva a belseje. Itt még a pedáloknak a leszedése van még vissza, és akkor nem azt mondom, hogy kész van a szétszedés, mert még a kitámasztót is el kell távolítani, meg a kormányt. Mindjárt megnézzük, hogy még valamelyik belefér az időbe, attól függ, hogy mennyi szenvedéssel jár a produkció. Ha nagyon sokkal, akkor inkább a következő részre hagyom, de ezt majd még látni fogjátok úgyis. Itt le van szedve már ez a szorító. Ez a szorító, ez itt volt, és ugye fogta a kormányt. Most ezt ennél jobban nem tervezem szétszedni, mert nem akarok belemenni az ilyen csapágyas történetekbe. Mondjuk lassan ráfér majd, de ezt egy későbbi alkalomra halogatom. Még amit még talán ma leszedek, az ez a pedál, mármint mind a két pedál, csak az villáskulcs az hadd menjen kategória. Aztán majd megnézzük, hogy ezeket egyáltalán, mármint magát a hajtókart leszedjem-e. Szerintem nem érdemes, majd kiderül, hogy milyen állapotban van. Ha nagyon romaty állapotban van, akkor le lesz szedve. Az egyik pedál el lett távolítva, a másik nem akar lejönni, szóval szerintem ma itt befejezem ezt a videót, és akkor a következő részben folytatjuk valami mással, mármint kempinggel, csak vagy a felni, pucolás, festés hasonlóval, vagy valami mással. Elnézegettem rajta a festést, igazából nem tűnik olyan szörnyűnek, ezen okból kifolyólag nem lesz lefestve a váz, de az ilyen rozsdákat meg hasonlókat el kell tüntetni, mert nagyon ramatyul néz ki. Meg ha most megnézzük a felniket, nyilván a gumik azok alap, hogy mennek lefele róla, meg hát a belső is, mert nekem motor, vagy ki hogy hívja, autó szerepes kell, meg hát ez is elég rozsdás, le lesz csiszolva. Ha menthető maga ez a króm jellegű festés, ami rajta van, akkor a csiszolás után marad olyan, amilyen. Ha netántán nagyon ramatyul néz ki, akkor inkább le lesz festve egy másik színűre. Ugyanez igaz a hátsó kerékre is, mint látjátok, itt is elég rozsdás, meg maga a kormány is, szóval minden rozsdás. Így hát lesz még vele munka bőven. Köszönöm, hogy megnéztétek, ennyi lettem volna mára. Amennyiben tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, amennyiben még jobban tetszett, iratkozzatok fel a csatornánkra, hogy ne maradjatok le a legújabb tartalmainkról. Na, sziasztok!